a gyárból egy vodkától. Erős vagy és bátor, egy részeg fazon a kezed után nyúl. Nem tudod miért, de jól belerúgsz. Elfogyott a türelmed, már pedig szabad a csók és szabad a tánc. 100 éve Párizsban az volt a jó, a kommun ezért kötelet adott. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. A kocsmában ott van a nagy élet, toppulnak az agyak, élesek a kések, sűrű a levegő az olcsó sör szagától.